Shiva Suru or Bhakta Vrinda. Radha Shiva Suru Bhakta Vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Radha Shiva Suru Lord Bhakta Vrinda. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Radha Shiva Suru Lord Bhakta Vrinda. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Radha Shiva Suru Lord Bhakta Vrinda. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare
Rama Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama,
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna Krishna, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Bolo! Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Bolo! Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Everyone chant. Again, please. Once more loudly.
bolo. Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Rama Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Rama Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Everyone, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Tagore Vimanande.
Krishna, everyone. Hare Krishna mindenkinek. Dear devotees who would like to hear the class, please move closer. Yes, please. If someone would like to chat, it's a very good idea. De akkor beszéltek sátoron kívül, kérünk szépen. But please chat outside the tent, please. És akkor mindenkinek jó lecke hallgatást kívánjunk. So You can chant japa? have a good class. Chat. Like chatting with each other. Figyeljetek Chatting. nagyon, hallgassátok Not nagyon chanting. figyelmesen. So please listen very carefully. So if you would like to talk to each other, then outside. And Yadubhara prabhu ki Jai. jai! Nama Om Vishnu Padaya, Krishna Prastaya Bhutale, Srimati Bhaktivedanta Swami Iti Namane, Namaste Saraswati Deve, Gauravani Pacharane, Nirvasesha Shunyavadi Paskatare Satadane. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhar, Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. It's very wonderful. Yeah, stay. Very wonderful to be in New Vrajadam. nagyon csodálatos új Vrajadamban lenni. I have been locked in America for 2.5 years. 2,5 évre be voltam zárva Amerikába. And various duties in household life we had. És akkor voltak különféle kötelességeim a házas életben. My second daughter, Hari Priya Devi, was married last November. A második lányom, Hari Priya Devi, aki múlt októberben házasodott. So this is the duty of grihastas, to see their children grow up nicely in Krishna consciousness and take the grihasta life if that's their choice. Mert a grihaszták kötelessége, hogy így gondoskodjanak róla, hogy szépen felnőnek a gyermekei Krisna-tudatban, és aztán, ha úgy választják, akkor megházasodjanak. I have been watching Shiva Ramswami Maharaj on video for 2.5 years. És Shivaram Maharajot videón néztem 2,5 éven keresztül. And I told him when I saw him in live in person, I had to pinch myself to see if it was real. És akkor mondtam neki, hogy olyan volt, mintha élőben láttam volna, és meg kellett csípnem magam, hogy ez igaz-e. Yeah, because it's just incredible the amount of katha he has presented and books. It's quite astounding. Mert nagyon kiemelkedő, hogy az a tartalom, amit ő előad, és a könyveiben is leír. I watched the Shikshastakam series. Megnéztem a Shiksastakam sorozatot. And then the book distribution series. Aztán a könyvosztó sorozatot. And now the Lord Chaitanya's travel series. És most az Úr Chaitanya utazásait. Are you following these? Követitek ezeket? Yeah. But not only has he done that, he's also produced a Bhagavad Gita series. He's taken verses from the Bhagavad Gita and spoke about them. És nem csak ezt csinálta, hanem volt egy Bhagavad Gita sorozat is, fogott Bhagavad Gita verseket, és azokról beszélt. 8, 9, 10 minutes each. 8-9-10 perc volt mindegyik. And I have a very simple mind, so I really enjoy these, for newcomers. Ez újonnan érkezőknek volt, de nekem nagyon egyszerű az elmém, és ezért nagyon élveztem. So not only is he preaching to the very beginning devotees, but he's also preaching to the very advanced, helping, not preaching, helping. Nem csak a most érkező új baktáknak prédikál, hanem a fejlett baktáknak is segít. So that we are most indebted. Úgyhogy nagyon le vagyunk neki kötelezve. So I'm encouraged by Maharaj to speak about Srila Prabhupada. És Maharaj bátorított, hogy beszéljek Srila Prabhupádról.
And he said, we're not going to be around for so much longer. Azt mondta, hogy már nem leszünk túl sokáig jelen, We should share our realizations. ezért osszuk meg a megvalósításainkat. So normally discussion about Srimati Radharani is in place, needed. It's not needed, well, encouraged. Általában a Srimati Radharaniról beszélgetünk ilyenkor, vagy hogy... Yes, and also needed. We need to hear. Sorry. We need to hear. Tehát, hogy kell róla hallanunk. So association of advanced devotees is crucial for advancement in Krishna consciousness. A fejlett baktáknak a társasága az elengedhetetlen a Krisna-tudatban való fejlődéshez. And even if we're unable to even follow the principles, if we can serve the Vaishnavas, then that is our saving grace. És még hogyha nem is tudjuk esetleg követni az elveket, de a vaisnavák között vagyunk, akkor az lesz az a kegy, ami megment minket. And we are also begging for mercy. És könyörgünk a kegyért is. His Holiness Niranjana Swami was speaking today. Őszentsége Niranjan Swami beszélt ma. And in order to understand these very difficult subject matter, we need mercy. Hogy ahhoz, hogy megértsük ezeket a nagyon nehéz témákat, kegyre van szükségünk. Otherwise, with our tiny brains, we'll never understand. Különben a parányi agyunkkal soha nem fogjuk megérteni őket. So Srila Prabhupada, it was so wonderful to be near him. Annyira csodálatos volt Srila Prabhupád közelében lenni. Although I feel I didn't take full advantage of my association with Srila Prabhupada. Bár úgy érzem, hogy nem használtam ki teljesen azt az időt, amit a Srila Prabhupád társaságában töltöttem. I can say I didn't feel completely at ease around Srila Prabhupada. It's so powerful. Ugye, olyan erőteljes volt az ő társulása, hogy nem igazán éreztem magam kényelmesen a környezetében. Kicsit ilyen feszengtem. And Prabhupada, you never know what he was going to do or say. Soha nem lehetett tudni, hogy Prabhupád mit fog mondani vagy csinálni. Shamsundar Prabhu talks about that, his secretary. A titkára Shyamsundar Prabhu beszél erről. Actually, it's in the Hare Krishna movie. Igazából benne van a Hare Krishna He said, filmben. whenever you go in the door, you never know what to expect. Tehát bármikor lépsz be az ajtón, soha nem tudod, mire számíthatsz. So one day I was in Srila Prabhupada's room, and this gentleman walked in. We were in the Akash Ganga building before moving to Juhu. Egyszer Srila Prabhupád szobájában voltunk, és besétált egy úriember. Az Akash Ganga épületben voltunk, mielőtt beköltöztünk volna a Juhura. And this man was very nervous and sweating, very nervous. Ez az ember nagyon ideges volt, és így izzadt. And his name was Mr. Nair. Mr. Nair volt a neve. I was very suspicious right from the beginning. Mert kezdettől fogva nagyon gyanús volt. And I'm sure Prabhupada knew what was coming. És biztos vagyok benne, hogy Prabhupád tudta, hogy mi következik. So he offered the land, the Juhu land to Srila Prabhupada. And the next day we drove out in a taxi cab, Srila Prabhupada, myself, Shamsundar Prabhu, and Tamal Krishna Maharaj. Tamal Krishna Dasadikari at the time. Szóval, hogy megkaptuk a Juhu földet, és következő nap egy taxiban elmentünk oda ezekkel a baktákkal. And the minute Srila Prabhupada saw the land, he wanted it. Tehát amikor fölajánlották nekünk. És akkor, amint Srila Prabhupád meglátta, akkor akarta azt a földet. Because he knew that property. He was living, he was visiting Sumati Maharaji, who had a house nearby. Mert tudta, hogy el fog menni Sumati Maharajihez, akinek egy háza volt a közelben. So anyway, it's a long story, very long story. Egy nagyon hosszú történet. And most of you know that story. És a legtöbben ismeritek. Vishaka Devi and my wife and I were living in Juhu, serving for about 2 years. Vishaka Devi és én a Juhu éltünk, körülbelül 2 éven keresztül ott szolgáltunk. It was very, very austere. Nagyon-nagyon lemondott volt. But I can say that it was probably one of my happiest times in Krishna consciousness. Mégis azt mondhatom, hogy talán az egyike volt a legboldogabb időszakainak a Krisna-tudatomnak. Completely engaged, no time for anything else. Teljesen le voltunk foglalva, semmi másra nem volt idő.
And Srila Prabhupada came often. És Srila Prabhupád gyakran jött. So anyway, there was a long struggle for the land, and finally Mr. Nair passed away. És hát, tehát, hogy hosszú volt a történet, de végül ez a Mr. Nair eltávozott. Srila Prabhupada was in New Zealand at the time. És akkor Srila Prabhupád Új-Zélandon volt. And he got a telephone call giving the news. És egy telefon hívásban kapta meg ezt a hírt. And when he answered the phone and heard the news, he said, Jai Nisringadev. És amikor hallotta ezt a hírt, akkor azt mondta, hogy Jai Nisringadev. Now, about a month later, I came to see Srila Prabhupada in Calcutta. I came from Bombay. Egy hónappal később elmentem Kalkuttába, Bombayból, és meglátogattam Srila Prabhupádot. And I pulled up in a taxi outside the temple, and I looked up in Prabhupada's window, and he was in the window calling me to come up. És egy taxival pont odaértem a templom elé, és fölnéztem Prabhupád ablakára, és ott volt az ablakban, és így hívott, hogy menjek fel. So I went to Srila Prabhupada's room, and he started talking about the Bombay project. És fölmentem Srila Prabhupád szobájába, és elkezdett a Bombay projektről beszélni. And he ended with the statement that Mr. Nair was such a rascal that I prayed to Lord Nisringadev that he should be punished. És azt mondta, hogy ez a Mr. Nair egy olyan gazember volt, hogy imádkoztam Nisimhadevhez, hogy büntesse meg. I was stunned. Hát akkor úgy megrökönyödtem. Some people were thinking, or some devotees were thinking that a Vaishnava doesn't curse anyone. Voltak bakták, akik azt gondolták, hogy egy Vaishnava nem átkoz meg senkit. But Prabhupada didn't curse anyone, he prayed to his Lord. De Prabhupád nem átkozott meg senkit, csak imádkozott az Úrához az igazságért. So this is a great lesson. We should never offend a Vaishnava. Ez egy nagy lecke, hogy soha ne bántsunk meg, vagy sértsünk meg egy baktát. It is so dangerous. Ez annyira veszélyes. There's the story of King Nriga in the Krishna book. A Krishna könyvben van Nriga király története. That the story is given, he gave 2 cows away one cow away to 2 Brahmins, right? Hogy ő egy tehenet véletlenül 2 brahmanának adott oda ajándékba. And each one wanted the same cow. És mind a 2 ugyanazt a tehenet akarta. So because of that offense, King Nriga had to take birth in a very low birth. És emiatt a Nriga királynak egy nagyon alacsony rendű születést kellett elfogadnia. So it's said that he lost his health, he lost his wealth, and he lost his life. Azt mondják, hogy elvesztette az egészségét, a vagyonát és az életét. And that's what we could see with Mr. Nair. És ezt láttuk ezzel a Mr. Nairnal. And then his wife took up the case, trying to force the devotees off the land. És akkor a felesége átvette az ügyet, és próbálta kikényszeríteni a baktákat a földről. There was a meeting with the life members and Mrs. Nair and Srila Prabhupada. És akkor volt egy gyűlés a pártoló tagokkal, Mrs. Nairnal és Srila Prabhupáddal. And she wanted to take the land back. És vissza akarta venni a földet. And at that meeting, the one life member got very upset, and he started yelling at Mr. Nair. És az egyik pártolótag annyira kibukott, hogy elkezdett kiabálni Mrs. Nairnal. He said, if you don't give the land back, your husband will meet the same fate, or you will meet the same fate as your husband. És azt mondta neki, hogy ha nem adod vissza a földet, ugyanarra sorsra jutsz, mint a férjed. And she became very frightened and surrendered. She gave it back. Nagyon megijedt, és akkor visszaadta a földet. I'd like to tell a few stories that give some insight into Srila Prabhupada and also lessons that we can all learn. Szeretnék néhány történetet elmondani Srila Prabhupádról, és néhány tanulságot, amit mind megtanulhatunk. My phone will work. Here it goes. Hogyha működik a telefonom.
when I first met Srila Prabhupada, I mentioned this story the other night. Ezt múlt éjszaka említettem, hogy egyik este említettem, hogy amikor találkoztam Srila Prabhupáddal, I had come to meet Srila Prabhupada in Surat as a photographer to do a photographic essay on his journey in India. Én Suratba mentem el találkozni Srila Prabhupáddal fotográfusként, hogy az indiai utazásáról készítsek egy fotóriportot. And I just showed up. I didn't give any notice that I was coming. És nem jelentettem be, hogy jövök, csak így megjelentem. And I asked Srila Prabhupada if I could travel with the party and take photographs. És megkérdeztem Srila Prabhupádot, hogy utazhatok-e a csapatával, és fotózhatok-e. And he asked me, so are you going to become a devotee? És akkor megkérdezte, hogy szóval bakta leszel? And I had long hair and mustache and Hosszú hajam volt és bajszom. I said, I don't think so, Srila Prabhupada. És mondtam neki, hogy hát nem hiszem, Srila Prabhupád. So then he said, you cannot stay. És azt mondta, hogy hát akkor nem maradhatsz itt. So I didn't know what to do. That was 9 o'clock at night. Ez este 9-kor volt, és nem tudtam, hogy mit I csináljak. come 10,000 miles. 10,000 mérföldet utaztam. So anyway, they gave me a place to stay that night. I got up in the morning and nobody said anything. És akkor azért adtak nekem egy helyet, ahol aludhattam, és reggel, mikor fölkeltem, senki nem mondott semmit. And Srila Prabhupada didn't say anything. Srila Prabhupád sem mondott semmit. And I stayed for 2 months. És 2 hónapig ott maradtam. Eventually the mustache came off and the long hair got cut. És akkor végül leborotváltam a bajszomat, és levágtam a hajam. Actually, at the Kumbh Mela, I was always taking pictures. This was about a month later. Körülbelül egy hónappal később folyamatosan fotóztam, és akkor ott voltunk a Kumbh Mélán. And I was down at the Triveni taking pictures. És lementem a Trivenihez fotózni. During the optimum time for bathing. Akkor, amikor az optimális ideje volt a And fürdésnek. all of a sudden, the soldiers grabbed me from behind. És hirtelen ilyen katonák megragadtak hátulról. And grabbed my camera. Megfogták a kamerám, a fényképezőgépem. Ordered me to take the film out and destroy it. És azt parancsolták, hogy vegyem ki a filmet és Because tegyem tönkre. They thought I was taking pictures of the ladies bathing. Mert azt hitték, hogy azt fotózom, ahogy a hölgyek fürdenek. So they took me and put me in a tent. Akkor elvittek és beraktak egy sátorba. And tied me to the pole, the center pole in the tent. És oda kötöztek egy oszlophoz. I was captured. Elkaptak. Excuse me. So anyway, I told them I was with Srila Prabhupada and his devotees. És mondtam nekik, hogy hát én Srila Prabhupáddal és a baktákkal And vagyok. I was preaching as much as I knew about bhakti yoga. És prédikáltam nekik, amennyit tudtam a bhakti jogáról, Very little. ami elég kevés volt. And anyway, the head soldier, he said, "Oh, I can do yoga also." És akkor a főnökük mondta, hogy hát én is tudok jogázni. And he lifted his shirt and started rippling his stomach. És így fölemelte a pólóját, és elkezdte így hullámoztatni a gyomrát, vagy a hasát. Finally, they got a message back to Srila Prabhupada that they had me, and I guess Srila Prabhupada found out, and he sent a note. He said, "This is Mr. John. He is with our party. Please release him." És valahogy végül sikerült üzenni Srila Prabhupádnak, hogy valahogy megtudta, és akkor küldött egy ilyen kis üzenetet, hogy ez Mr. John, ő velünk van, és kérlek engedjétek el. So I was released, and Srila Prabhupada saved me. És akkor elengedtek, és Srila Prabhupád megmentett. Srila Prabhupada is available for all of us to be saved. Srila Prabhupád mindannyiunk számára elérhető. And his bona fide disciples, his advanced disciples, are doing the same thing that Srila Prabhupada did. És a hiteles és fejlett tanítványai ugyanazt teszik, amit Srila Prabhupád tett. Preaching and not wasting time, fully surrendered. Prédikálnak és nem vesztegetik az időt, teljesen meghódolnak. And for most of us that takes a long time too.
become Krishna conscious. És legtöbbünk számára hosszú idő, mire Krisna tudatossá válunk. One of the most important aspects of being a devotee is being patient. Tehát a baktaságnak az egyik legfontosabb aspektusa, hogy legyünk türelmesek. Patience is one of the three qualities given by Rupa Goswami. A türelem az az egyik a 3 tulajdonság közül, amit Rupa Goswami említ. Patience, determination and enthusiasm. A türelem, az eltökéltség és a lelkesedés. So we can become very fired up, enthusiastic, Tehát legyünk nagyon lelkesek, even for a long time, még hosszú ideig, and very determined. és nagyon eltökéltek. But patience is required over the long haul, over the long term. Tehát ezeket lehet gyorsan csinálni, viszont a türelemre hosszú távon van szükség. Patience with our own difficulties and failings. Türelmesnek lenni a saját nehézségeinkkel és kudarcainkkal, And patience with others. és türelmesek másokkal. So one of the wonderful qualities about Srila Prabhupada was that he knew our minds, he knew our hearts. Srila Prabhupád egyik csodálatos tulajdonsága volt, hogy ismerte az elménket és a szívünket. That's one reason he allowed me to stay in the party. Ez volt az egyik oka, hogy megengedte, hogy ott maradjak a csapattal. Because he knew I had some attraction. Mert tudta, hogy vonzódom. So just the tiniest bit of attraction, a devotee will fan that spark. És ha van csak egy icipici vonzalom, akkor egy bakta azt így táplálni fogja. And they'll encourage like anything. És bátorítani. So always try to do that with new people. Szóval mindig próbáljátok ezt az újakkal. So I was in Allahabad with Srila Prabhupada's party, and then I decided there was a friend in Benares, so I wanted to go see him. So I left the party. És ott voltam Allahabadban Srila Prabhupád csapatával, de Benaresben volt egy barátom, és el akartam menni meglátogatni, és akkor ott hagytam őket, a csapatot. I went to see the friend and spent a few days. Elmentem meglátogatni a barátomat, és ott töltöttem pár napot. And then Prabhupada came to Benares with his party. És akkor Prabhupád eljött Benaresbe a csapatával. And I went to the house they were staying at. És elmentem a házba, ahol laktak. And I went to they were in the backyard. Prabhupada has just finished his massage. És a hátsó kertben Prabhupád épp befejezte a masszázsát. And I walked in and just such a beautiful scene. És beléptem, és egy olyan csodálatos jelenet volt. Prabhupada was surrounded by devotees. Prabhupádot körülvették a bakták. And he had his bare-chested, just finished the massage. És akkor egy mesztelen felsőtesttel ott akkor fejezték be a masszást. And he had broken a pot of gur. És összetört egy tál gúrt. And he handed pieces to all the devotees, and everyone was licking the piece of clay pot with a gur, plus Prabhupada. És akkor a bakták meg mindenkinél ilyen gur darabok voltak, és nyalogatták. And anyway, I saw this, I just stood there and observed. And Prabhupada looked at me, he said, "You have been captured by Krishna." És csak ott álltam, és szívtam magamba ezt a látványt, és akkor Prabhupád azt mondta, hogy Krishna elkapott. So Prabhupada was always very encouraging. De Prabhupád mindig nagyon bátorító volt. We were in Akash Ganga, which was the temple just before Juhu. Akash Gangában voltunk, ami az a templom volt, ahol Juhu előtt voltunk. And Prabhupada was the president there. He was the president of the temple. És Prabhupád volt a templomelnök. And the temple commander. He was everything. És ő volt a templom commander is, minden ő volt. We came back one day after a morning walk. Egyszer egy reggeli séta után visszajött. And Prabhupada walked in, everybody was taking breakfast prasadam. És mindenki reggelizett. And he walked in, Prabhupada said, "You are all overeating." És Prabhupád bejött, és azt mondta, hogy mindannyian túl sokat esztek. That was our one big pleasure in India. Az volt az egyetlen nagy örömünk Indiában, az evés. And we got quite sick.
elég betegek is lettünk. In those early days, there was no bottle. You couldn't buy bottled water in India. There was no bottled water. Akkoriban nem lehetett palackozott vizet kapni Indiában. Anyway, we did anything we could to please Srila Prabhupada. De bármit megtettünk, hogy elégedetté tegyük Srila Prabhupádot. So Prabhupada would even chant japa with us in the morning. Szóval Prabhupád még együtt is japázott velünk reggelente. But three things annoyed Prabhupada in japa. De 3 dolog zavarta Prabhupádot a One japázásban. was bouncing the knee. Az egyik, hogyha így hintáztattuk a Ez mit térdünket. Another was, can you guess? Egy másik, Huh? Yeah. hogyha valaki That's elaludt, number 4. de az a 4. That's a given. That's obvious. Ez nyilvánvaló. And when they're actually chanting. Hogyha már amikor japáznak, akkor mi zavarta? Huh? Yeah, that's number 5. Ez az 5., hogy helyesen kell ülni. Anyway, one was making, actually, there's a purport in the CC that discusses about proper chanting. Van a Chaitanya Charitamritában egy magyarázat, amiben beszél a helyes japázásról. And Prabhupada calls them artificial noises. Artificial noises. Yeah, noises. Ilyen műhangoknak nevezi Prabhupád Now, őket. can you guess? Na, most Two noises. 2 hang. Anyway, one is Ez making an S sound. ez az egyik. That's written in the purport. Ez beleírja a magyarázatba. And the other, Hogyha S hangot. and then the other I saw him correct was whistling. A másik még a fütyülé. Ja, és ez a Anyway, for your information. susogás. In that same Akash Ganga building, it was 1971, I think it was June. Ebben az Akásganga épületben 1971. júniusában, azt And hiszem. Prabhupada finally got a visa to go to Russia. Prabhupád végül kapott vízumot, hogy Oroszországba menjen. And he was accompanied by Shyam Sundar Prabhu and Aravinda Prabhu. És Shyama Sundar Prabhu és Aravinda Prabhu tartottak vele. So just before Prabhupada arrived for that visit to Bombay, there was a huge rainstorm the night before. És mielőtt Prabhupád megérkezett volna, egy hatalmas vihar volt előző este. And it wasn't the rainy season. És ez nem az esős évszakban volt. So it was like Indra sent the rains to wash the city clean for Prabhupada's arrival. Olyan volt, mintha Indra tisztára mosta volna a várost Prabhupád érkezése előtt. So when Prabhupada was about to leave, Brahmananda Swami said, Prabhupada, you can't go to Russia. Ami előtt elindult volna Prabhupád, Brahmananda Swami azt mondta neki, hogy Prabhupád nem mehetsz Oroszországba. It's mango season. Mangó szezon van. Prabhupada said, preaching in Russia is sweeter than any mango. És Prabhupád azt mondta, hogy Oroszországban prédikálni az édesebb, mint bármilyen mangó. Prabhupada never stopped preaching. Prabhupád soha nem hagyta abba a prédikálást. We were coming down in an elevator in New York City Temple. Ugye, lefelé mentünk egy lifttel a New York-i templomban. And Prabhupada looked at all of us and he said, I want the privilege of fighting for Krishna. És Prabhupád ránk nézett mindannyiunkra, és azt mondta, hogy akarom annak a privilégiumát, hogy Krishnáért harcolhassak. Another time we were in Kartikeya Mahadevi's house. Egy másik alkalom, amikor Kartikeya Mahadevia házában voltunk. Prabhupada was staying there before we got Akash Ganga, I think. Prabhupád ott szokott lakni, mielőtt ezt az Akásgangát megkaptuk. And Prabhupada had there were a group of devotees in the living room. Volt egy csoport bakta a nappaliban, And Prabhupada came out of his room and he had just taken bath. És fürdés után Prabhupád kijött a szobájából. New tilak, just smelled like sandalwood. Új tilakja volt és szantálfa illata. And he walked past all of us and he looked at us and he said, back home, back to Godhead.
Ugye, mindannyiunkra ránézett, elsétált mellettünk, és azt mondta, hogy haza-vissza Istenhez. That's the story. Ez a történet. Just such a wonderful sight. Ez egy olyan csodálatos látvány volt. Prabhupada was so convinced that we're going back. Prabhupád annyira meg volt róla győződve, hogy hazatérünk, hogy visszamegyünk. At that same house, Kartikeya Mahadevya would ask his friends to come meet Prabhupada and have darshan in the evening and hear Prabhupada speak. Ugyanebben a házban, Kartikeya Mahadevya házában, Prabhupád meghívta his friends, a barátait, hogy hallják, hogy ő beszél. And Prabhupada, one night he was so forceful. És egyik este annyira erőszakos volt Prabhupád. He was practically yelling at these poor Indians in the audience. Gyakorlatilag üvöltött az indiaiakkal, akik ott ültek a hallgatóságban. And he was quoting the verse, "One who has taken his birth as a human being in the land of India should make his life successful and work for the benefit of all other people." És azt a verset idézte, hogy az, aki olyan szerencsés, hogy Indiában született, akkor azzal kell, hogy sikeressé kell, hogy tegye az életét, és úgy, hogy segít másoknak. And Prabhupada, we see the results of his preaching, that forceful preaching to the Indian people. És láttuk ennek az erőteljes prédikálásnak az eredményét, amit tehát az indiaiak felé, ennek az erőteljes prédikálásnak az Today, eredményét. Krishna consciousness movement in India is huge. Ma a Krisna-tudatos mozgalom Indiában hatalmas. Plus they're coming in droves to temples in America and Europe, all over the world. És az egész világon, Amerikában és Európában is így tömegesen jönnek a templomokba. Sometimes I've heard devotees complain that they're taking over. Néha hallottam a baktákat panaszkodni, hogy így átveszik a templomot. But it's true, it's a more fortunate birth. De biztos, hogy ez egy szerencsésebb születés. We didn't realize that in the beginning. Ezt nem igazán értettük az elején. You know, in the beginning in India, we were all teenagers and early 20s. Az elején Indiában mindannyian tinédzserek és ilyen 20-as éveik elején jártunk. This is another lesson for us, is tolerance. Ez egy másik lecke számunkra, a tolerancia. The tolerance that Srila Prabhupada displayed was incredible. Az a tolerancia, amit Srila Prabhupád bemutatott, az hihetetlen volt. Seeing his neophyte devotees Amikor látta a kezdő baktáit. making so many mistakes. Annyi hibát követtek el. One time we were in a temple, I forget where it was. Egyszer egy templomban voltunk, elfelejtettem, hogy ez hol van. And we had just taken the temple prasadam. We were all sitting with Srila Prabhupada. És a templomi praszádamot ettük, és mindannyian Srila Prabhupáddal együtt ültünk. This is a funny story. Ez egy vicces történet. So I didn't like the prasadam very much. Én nem igazán szerettem a praszádamot. And so we got in the car to leave. Srila Prabhupada was in the front seat. És akkor beültünk az autóba, hogy elinduljunk. Srila Prabhupád az első ülésen ült. And he turned to us and he said, "How did you like the prasadam?" És akkor odafordult hozzánk, és megkérdezte, hogy hogy ízlett a praszádam. Madhavisa Prabhu said, "It was very nice, Srila Prabhupada." Madhudvish Prabhu mondta, hogy nagyon jó volt Srila Prabhupád. And Prabhupada said, "You have senses like a horse." És akkor azt mondta neki, hogy olyan azok az érzékeid, mint egy lónak. Confirmed. Tényleg, én is megerősítettem. Another great, Srila Prabhupada chastised me very severely one time. Egyszer Srila Prabhupád nagyon leszídott. And it was a great lesson. Ez egy erős lecke volt. We were on a morning walk in Denver, Colorado. Egy reggeli sétán Denverben, Coloradoban. 1975. 1975-ben. And during that time, there was kind of a fad going around about fasting and diets. És akkoriban volt egy ilyen rendezvény a diétákról és a
koplalásról. And I had tried one diet, and it didn't work. Vagy divat volt. In fact, I got very sick. Tehát egyszer kipróbáltam egy ilyen étrendet, és nem működött, nagyon beteg lettem. At that time, I wasn't as skinny as I am now. Akkoriban nem voltam olyan sovány, mint most. Anyway, we were on the morning walk, and Tamal Krishna Goswami was saying, Srila Prabhupada, these diets, so many people are following these diets. És egy reggeli sétán voltunk, és Tamal Krishna Maharaj megkérdezte Prabhupádot, hogy Srila Prabhupád, annyian követnek különféle ilyen diétákat. So he was saying that we should just take prasad. Ő csak azt mondta, hogy hát mi csak együnk praszádamot. And everybody agreed with that. És ezzel mindenki egyetértett. So the walk continued. És folytatódott a séta. And I thought I would add something. Gondoltam, hozzáadok valamit. And I said from behind Srila Prabhupada, I said, yes, Prabhupada, these diets are useless. És akkor hátulról azt mondtam Srila Prabhupádnak, hogy igen, Prabhupád, ezek a diéták, ezek haszontalanok. And he planted his cane, turned around, and looked straight in my eye. És akkor így leszúrta a botját, hátrafordult, és így egyenesen a szemembe nézett. And he said, the diet is useless or you are useless. És akkor azt mondta, hogy a diéta haszontalan vagy te. And that was profound, Ez elég mély volt, if you think about it. csak hogyha elgondolkodsz rajta. Because what am I doing? I'm blaming the diet. Mert mit csinálok? A diétát hibáztatom. I'm not taking responsibility. Nem vállalom a felelősséget. And that's a disease with people. És ez egy betegsége az We embereknek. don't take responsibility for our situation. Hogy nem vállaljuk a felelősséget a helyzetünkért. We blame it on the diet, or we blame it on somebody, or we blame it on this, we blame it on that. Ráfogjuk a diétára, vagy valami másra, vagy valakire. So for me it was a profound lesson. Ez nekem egy mély lecke volt, tanítás volt. You know, I live in Florida, and every few hundred yards there's a lawyer sign. Floridában élek, és 100 méterenként van egy ügyvéd felirat. This lawyer won, $2 million for my accident, and the picture of the person of the accident. És akkor ilyen reklámok, hogy ez az ügyvéd a balesetem után $2 millió nyert nekem, és ott van ennek a személynek a képe. Anyway, we tend to blame and not take responsibility. Minden esetre ott van ez a hajlam, hogy másokat hibáztassunk, és ne vállaljuk a felelősséget. You want to hear another funny story? Akartok még egy vicces történetet? Prabhupada had a great sense of humor, by the way. Prabhupádnak nagyon jó volt a humorérzéke. We were in Hyderabad. Hyderabadban voltunk. And we're on a morning walk, and the day before I had read in the newspaper that Guru Maharajji, he was a young boy who was said to be God. És reggeli sétán voltunk, és előző nap olvastam az újságban, hogy Guru Maharajji, aki egy fiatal kisfiú volt, és Istennek mondta magát. I saw this in an Indian newspaper. Hogy hát azt mondták róla, hogy Isten. Ezt egy indiai újságban láttam. That when he arrived in one U.S. city, hogy amikor megérkezett egy amerikai városba, he was walking into some engagement, and a little old lady threw a pie in his face. Éppen sétált valamilyen rendezvényre, és egy kis öreg hölgy egy sütivel arcon dobta. So on the morning walk, Srila Prabhupada was asking, how do we know that Krishna is God? És a reggeli sétán Srila Prabhupád megkérdezte, hogy honnan tudjuk, hogy Krishna Isten. And some answers were there, and then he asked, how do we know these persons who claim to be God, how do we know they're not God? És honnan tudjuk, hogy azok az emberek, akik így Istennek kiáltják ki magukat, ők nem Isten. So there are different answers that, he's not listed in the list of incarnations. És akkor voltak különféle válaszok, hogy nincs benne az inkarnációk listájában. And more answers were given. Prabhupada wasn't satisfied. De Prabhupád nem volt elégedett.
And then I finally said, Srila Prabhupada, and this Guru Maharaj, he came on a tour, and somebody threw a pie in his face. És én végül azt mondtam, hogy hát Srila Prabhupada, ez a Guru Maharaj elment egy ilyen körútra, és valaki így sütivel így arcon dobta. Yeah, he said, yes, this is the answer. És azt mondta, igen, ez a válasz. Actually, the person who threw the pie wanted to see if this person was God. Igazából az a személy, aki arcon dobta, az meg akarta tudni, hogy ez a személy tényleg Istene. So one thing we're always after, everyone's always after in the material world is Lakshmi. Az egyik dolog, amit mindig meg akarunk szerezni az anyagi világban, az a Lakshmi. There's one lady who was driving Srila Prabhupada to his morning walk in Mumbai. Volt egy hölgy, aki a sofőrje volt Srila Prabhupádnak, amikor ment a reggeli sétáira Mumbaiban. Very nice lady. Egy nagyon kedves hölgy volt. And one morning she said, Prabhupada, I have a very good investment that you should invest in, so your disciples don't have to beg. Don't have to pay. Beg. És mondta Prabhupádnak, hogy Prabhupád, van egy nagyon jó befektetésem, szerintem fektess be ebbe, és akkor majd a tanítványaidnak nem kell koldulni. So Prabhupada wasn't interested in that investment opportunity. Prabhupádot nem érdekelt ez a befektetési lehetőség. He said, I want them to go out and beg. Mondta, hogy én akarom, hogy kimenjenek és kolduljanak. So that's a lesson for all of us. Prabhupada very often wrote that we should be satisfied with whatever easily comes. Ez is egy tanulság, amit megtanulhatunk, hogy Prabhupád sokszor írta, hogy legyünk elégedettek azzal, ami könnyedén jön. I myself made, bad investments myself. Nekem magamnak is voltak rossz befektetéseim. A great lesson. Ez is egy tanulság, egy nagy tanulság. So we have any questions? Vannak kérdéseitek? It's getting a little late. Kicsit kezd késő lenni. Shivaram Swami told me we could finish at 7:30, and it's 7:30. Azt mondta Shivaram Swami, hogy 7:30-kor befejezhetjük, és 7:30 van. But before we end, do you have any questions? De mielőtt befejezzük, vannak kérdéseitek? Yes. Mi volt a harmadik dolog, amit nem szeretett a japázásnál? The first thing? The third thing in japa. There was the hissing, amikor valaki sziszegett, then the whistling, és aztán amikor susogott, and the bouncing on the knees. És amikor így several lobálta, more were added. És aztán párat még hozzáadtunk. Ugye, hogy üljünk helyesen. Several devotees claim that Prabhupada said that to them. Sit properly. It's in a japa tape. Több bakta mondta, hogy ezt Prabhupád mondta, és ott van a japa kazettán is. Yes. We have a lot of modern facilities for preaching these days. What do you think Prabhupada would say about using these for preaching? What would he think about how much we should use them? I think he would encourage it. Szerintem bátorítaná. It's just that we can't become absorbed in the technology. Csak az a lényeg, hogy ne merüljünk el a technológiában. And neglect our chanting and following the principles and everything else. És ne hanyagoljuk el a japázásunkat, és hogy követjük az elveket és minden más. The internet and computers, I mean, what it took to make a film during my time is completely different than today. Tehát az internet és a számítógépek, tehát amiben nekünk került, hogy egy filmet elkészítsünk, hát az ma teljesen más lenne. Everything's very quick. Minden nagyon gyors. And communication has sped up tremendously. És a kommunikáció hihetetlenül felgyorsult. Prabhupada ran an international movement by writing letters.
Prabhupád úgy irányított egy nemzetközi mozgalmat, hogy leveleket And írt. letters would take a week or 10 days to arrive. És a levelek 7 vagy 10 napig tartott, hogy He didn't like to odaérjenek. talk on the phone. Nem akart telefonon beszélni. So this may contradict what did he encourage, new technology? Ez persze ellentmondásban van azzal, hogy bátorította volna-e az új technológiákat. But he grew up in a different age, and I think he would encourage use of any means to communicate to the people. De ő egy másik korban él, de én azt gondolom, hogy bármilyen módszert, ami az emberekkel való kommunikációt segíti, azt ő bátorított volna. Prabhupada financed, he gave us money from his book fund to make our first film. Prabhupád finanszírozta az első filmünket a könyv alapjából. Abból adott pénzt. $16,000, which is a lot of money. $16,000 adott, ami rengeteg pénz. You had something? Köszönöm szépen ezt a leckét. Hogy mi a különbség a kapcsolatodban Srila Prabhupáddal, amikor még jelen volt, és most ennyi év után? I think it's deeper. Mélyebb? Prabhupada always encouraged Vani. Prabhupád mindig bátorította a vánit, Take advantage of the Vani. hogy használjuk ki a vánit. In Srila Prabhupada's presence, I was always very, cautious and a little nervous. Srila Prabhupád jelenlétében mindig óvatos voltam és egy kicsit ideges. Prabhupada didn't like, especially with cameras, he didn't like the click sound. És főleg a fényképezőgépnek ezt a kattogó hangját, hogy egy klik, azt nem szerette Prabhupád. And that's the reason, in a picture we showed the other night, I had a 16mm camera with a big cushion around it. És ez az oka annak, hogy egyik este mutattam, hogy volt egy ilyen 16 mm-es fényképezőgépem, és egy párna volt köré rakva, To make it quiet. hogy halkabb legyen. Yeah. Yes. Yeah, Prabhupada. Hogy említetted, hogy az, hogy az emberek nem vállalnak felelősséget, ez a mai kor betegsége, és hogyan bátorította a baktákat Srila Prabhupád, hogy vállaljanak több felelősséget. Prabhupada encouraged us all very much. He put us, he made us painters when we couldn't even paint. I'm not talking about myself. I give the example of Jadurani. Tehát, hogy Prabhupád mindig nagyon bátorított minket, tehát például festőművészeket csinált belőlünk olyanokból, akik nem is tudtak festeni, például itt van Jaduraninak a példája. And even though those first paintings were very crude, Prabhupada just encouraged everyone. Bár azok az első festmények nagyon And they became very expert. ilyen kis furcsák voltak, de hogy Prabhupád mégis nagyon bátorított minket, és aztán ő nagyon ügyes lett. In all departments. És ez minden osztályban így volt. Prabhupada saw the devotion. Prabhupád az odaadást látta. Those early paintings, they're not so, sophisticated and exact. A korai festményei nem voltak olyan kifinomultak és pontosak. But Prabhupada saw the devotion in those paintings. De Prabhupád az odaadást látta bennük. In fact, there was a second printing of the Krishna book, and they were going to use new paintings, and Prabhupada said, no, use the old paintings. És volt egy második kiadás a Krisna könyvnek, és akkor új festmények készültek, de Prabhupád azt mondta, hogy nem, a régieket használjátok. Anyway, we're always trying to improve, trying to become expert. Mindig próbáljunk fejlődni, és így szakértőkké válni. I'll just share with you something that the last words that Srila Prabhupada said to me. Meg akarom osztani veletek az utolsó szavakat, amit Srila Prabhupád mondott nekem. We were in Prabhupada's room. There was a 24-hour kirtan,
the final months that Prabhupada was in Vrindavan, 1977. Prabhupád szobájában voltunk, 24 órás kirtan volt 1977-ben. And I was alone with Prabhupada chanting Hare Krishna, singing. Egyedül voltam Prabhupáddal, és énekeltem neki a Hare Krishnát. Very small little kartals, very quiet. Nagyon halk, pici karatalokkal. So Prabhupada appreciated I stopped for one time and then I started, before I could continue again, Prabhupada spoke. És akkor egy pillanatra megálltam, és mielőtt folytattam volna, akkor Prabhupád beszélt. He said, "You are an expert singer." Azt mondta, hogy te nagyon ügyesen énekelsz. But this is the real point. De ez a lényeg, amit most mondok. He said, "Now become expert in Krishna consciousness." Most váljál szakértővé, vagy ügyessé a Krisna-tudatban. Actually, before he said that, he said, a person who is expert in one thing has the tendency to become expert in all things. Prabhupád azt mondta, hogy valaki, aki ügyes vagy szakértő egy bizonyos dologban, annak megvan az a hajlama, hogy mindenben szakértő legyen. Now become expert in Krishna consciousness. Most legyél szakértő a Krisna-tudatban. That's for everyone. És ez mindenkinek szól. Srila Prabhupada ki. Jai. Thank you very much. Hare Krishna.